az az igazság, hogy most már mindentől félünk. Próbálom ezt a szülőknek is átadni, hogy ne féljünk, mert nagyon sok mindentől félhetünk, úgy egyébként is, illetve nagyon sok mindentől félthetjük természetesen a gyermekünket is. Én ebben támogatom mindig a szülőket, hogy merjék bevezetni, forduljanak hozzánk nyugodtan kérdéssel, vagy a dietetikusokhoz, mert valóban, tehát a késlekedéssel sokkal nagyobb hibákat tudunk igazából okozni, vagy bajokat, problémákat. Alapvetően a leggyakoribb az a tej fehérjével kapcsolatos panaszok, de ez más allergénekkel is előfordulhat. A leggyakrabban a tej mellett még a tojás, a glutén, a szója, az olajos magvak, illetve a különböző halak és tengergyümölcsei is még okozhatnak ilyen problémát. Kiterjesztett laborvizsgálatokat tudunk csinálni, szerológiai vizsgálatokat, tehát a gluténérzékenység szűrését, képalkotó vizsgálatokat, illetve hát gasztroenterológusként ugye akár endoszkópos vizsgálatokat szoktunk végezni. A hétköznapokban talán a legtöbbet azért izgulunk, hogy a gyermekünknek a táplálkozása rendben legyen, illetve a táplálkozás körüli problémák, mit eszik, hogyan eszik a gyermekünk, milyen problémák lehetnek, mi van akkor, hogyha fáj a hasa, különösen egyébként kisgyermekkortól. Úgyhogy a mai alkalommal dr. Gyalai Korpos Dóra a vendégünk, gyermekorvos, gyermekgasztroenterológus, akivel azt fogjuk körüljárni, hogy hát alapvetően a gyermekeknek a táplálkozásával, illetve az evésével kapcsolatban mire kell figyelnünk, és milyen problémák lehetnek. Azt megszokhattátok lassan most már tőlünk, hogy minden ilyen adásra úgy készülünk, hogy bizonyos témákat felvezető kérdésekkel nagyjából körül fogunk járni, és olyan kérdéseket fogunk végigbeszélni, amit a közösségi média felületeinken küldtetek nekünk, úgyhogy ezeken fogunk itt szisztematikusan végigvenni. Én nagyon köszönöm, hogy itt vagy. Köszönöm szépen én is a meghívást. Igaz ez, hogy talán leginkább azért szoktunk izgulni, ami a gyermekünknek az evésével kapcsolatos? Így van, igen, ez még az én esetemben is így volt, igen. Igen, abszolút. 2 gyermeked van, igen, ugye? Igen. Jó, hát akkor csapjunk bele. Alapvetően a gyermekgyógyászat és a gyermekgasztroenterológia is foglalkozik a hasi panaszokkal. Mi az, ami még gyermekorvosi kompetencia, és mi az, ahol már mindenképpen azért gyermekgasztroenterológusra van szükség? Alapvetően ugye a gyermek gasztroenterológia az kifejezetten a gyerekek emésztőszervrendszer betegségeivel foglalkozik. Ez a gyerekgyógyászaton belül egy szűkebb szakma, ha úgy tetszik. Amikor már azt észleli a gyerekgyógyász, aki egy általános betegvizsgálatot végez, általános laborvizsgálatokat kér, hogy ott már valami komolyabb eltérés van, vagy akár hosszabb ideje fennállnak a panaszok, abban az esetben szokta a gyerekeket gyermekgasztroenterológushoz irányítani. Mik azok a leggyakoribb panaszok, amelyekkel nálatok landolnak a családok? Leggyakrabban gyermekgasztroenterológushoz akkor fordulnak a szülők a gyermekükkel, amikor vagy krónikusan, vagy akuttan fennálló hasi panaszai jelentkeznek a gyermeknek, illetve ez a hasi panasz, ez már akár az óvodába vagy az iskolába való járást is megnehezíti, kihatással lehet az életminőségükre is. Abban az esetben is jelentkeznek, amikor széklethabitusváltozást észlelnek a gyermekeknél, illetve amikor súlyfejlődési elmaradást tapasztalnak, ezt már akár a gyermekorvos is jelzi a szülőknek, és hozzánk irányítja a gyerekeket. Arra gondoltam, hogy építsük fel úgy most a beszélgetést, hogy kezdjünk egészen onnantól, hogy megszületik a gyermek, hiszen ugye az első táplálás, az ugye az anyatejes táplálás, és hát az első problémák az ugye az anyatej kapcsán szoktak kialakulni. Hatással van az is a gyermekre, hogy az édesanyja mit eszik. Mik azok a problémák, amik a még tisztán anyatejes táplálásnál fel szoktak merülni? Tisztán anyatejes táplálásnál ugye a tehén tejfehérje allergia az, amivel ugye találkozunk. Ezt ugye az édesanyja elfogyasztja ezt a tehéntejet, aminek a fehérjéje ugye bekerül a szervezetébe, és ezáltal
a csecsemőbe is. Ez a fehérje okoz a leggyakrabban panaszokat. Ez hasi panaszban, puffadásban, véres széklet ürítésben szokott a leggyakrabban megnyilvánulni, illetve súlyfejlődési elmaradást okoz. Ez gyakorlatilag egy olyan allergén, ami gyulladást vált ki a babáknak a bélrendszerében, és ez a gyulladás ameddig fennáll, addig sajnos a súlyfejlődésük az meg is tud állni. És ekkor szoktak szintén minket felkeresni a szülők. Háziorvos is tud ebben segíteni, illetve hát akkor is gyermekgasztroenterológusra van szükség, amennyiben nem elég ugye az anyateljes táplálás, és tápszeres kiegészítésre van szükség. Ott sem mindegy, ugye, hogy milyen tápszert fogyaszt ilyenkor a baba. Vannak ugye a tejalapú tápszerek, amik ebben az esetben ugye nem lesznek neki megfelelőek. Itt extenzíven hidrolizált tápszerrekkel, vagy alapvetően aminósav alapú tápszerrekkel a későbbiekben váltani. Illetve hát természetesen ugye az anyának a diétáján is változtatni kell. Ilyenkor az édesanyákat szigorú tejmentes diétára szoktuk állítani. Ez egy viszonylag nehéz diéta, de annak érdekében, hogy a szoptatást azt fent tudjuk tartani hosszú távon, minden esetben ezt javasoljuk az édesanyáknak, hogy egy tejmentes diétába kezdjenek bele. Ilyenkor általában azt szoktuk várni, hogy az allergén kiürülése úgy nagyjából olyan 4-6 hetet vesz igénybe. Ez alatt az időszak alatt még sajnos, ameddig az allergén ürül a szervezetből, tapasztalhat a babánál hasfájást, nyűgösséget, haspuffadást, véres székletet, de ahogy az allergén ürül, hogy ezek a panaszok egyre inkább oldódni és szűnni fognak. Ez csak a tejre vonatkozik, vagy azért ez más élelmiszerrel kapcsolatban is felmerülhet? Alapvetően a leggyakoribb az a tej, fehérjével kapcsolatos panaszok, de ez más allergénekkel is előfordulhat. A leggyakrabban a tej mellett még a tojás, a glutén, a szója, az olajos magvak, illetve a különböző halak és tengergyümölcsei is még okozhatnak ilyen problémát. És ez klasszikusan, ugye említetted a haspuffadást, a véres székletet, azt, hogy nyűgös, sírós a baba, tehát hogy így látszólag valami nincs vele rendben, de ezek a bőrtünetek, amit viszonylag gyakran egyébként látunk, hogy fotókat osztanak meg édesanyák, hogy mondjuk étkezés után úgy néz ki a gyermek, hogy tiszta, mint hogyha ilyen kiütéses lenne, ez ugyanez a tünet. Így van, igen. Okay. Nagyon gyakran bőrtünetekkel együtt jelentkezik a tejfehérje allergia is, illetve hát hasi panaszokkal. De nem feltétlenül és nem kizárók, hogyha van bőrtünet, vagy ha nincs bőrtünet. Így átváltunk a hozzátáplálásra, akkor most már ugye ezt azért a 4-6 hónap közötti időszakra javasoljátok, hogy ott azért induljon el egy hozzátáplálás. Hogy kell jól csinálni a hozzátáplálást, és hogy lehet elrontani? Igen, valóban most már a legújabb ajánlások ezt a 4-6 hónapos kor közötti hozzátáplálás megkezdését javasolják. Ez régen nem így volt, régen inkább ilyen 6-7 hónapos vagy még későbbi időszakra javasolták a hozzátáplálás megkezdését. Elrontani úgy lehet, hogyha valaki indokolatlanul túl korán kezdi meg a hozzátáplálást, tehát 4 hónapos kor előtt megkezdi. Orvosi javaslatra egyes esetekben elő szokott fordulni, hogy már 4 hónapos kor előtt meg kell kezdeni valami miatt a hozzátáplálást, de a nagy átlagban azért ez nem így van. 4 hónapos kor előtt a babának az emésztőrendszere még fejletlennek mondható, nem fogja tolerálni úgy a szilárd ételek emésztését, mint akár 1 hónappal később is. Úgyhogy a korai bevezetést ezért nem szoktuk javasolni, illetve a másik ok, amiért nem javasoljuk, hogy az allergia kialakulásának a veszélye is nagyobb, hogyha túl korán, vagy ha túl későn vezetjük be a bizonyos allergéneket. Tehát a másik oldal az a túl későn bevezetés, amit szintén nem javaslunk. Itt is főleg azért, mert ha már túl későn vezetjük be, és nem találkozott még addig a gyermek a darabos, szilárd ételekkel, sokkal nehezebben fogja a későbbiekben elfogadni, hogyha ő sokáig van
pürés tápláláson nehezebben fogja elfogadni akár a darabos szilárd ételeket, illetve a késői bevezetésnek lehet még a következménye szintén, ugyanúgy, mint a korainak ezek az vagy allergiáknak a kialakulása. Hát a glutén bevezetése is most már inkább a 4-6 hónapos korban javasolt. Túl későn, azt mondtad. Mit jelent a túl későn? Túl későn például a glutén bevezetésénél is akár a 7 hónapos kor után történő bevezetés. És az allergénekkel kapcsolatban? Allergénekkel kapcsolatban is ugyanígy a tej, tojás, illetve olajos magvak bevezetését is már 1 éves kor előtt mindenféleképpen az összeset be kell vezetnünk. Hát ezért ez ugye egy viszonylag nagy változás ahhoz képest, ami mondjuk 10 évvel ezelőtt megvolt, amikor is ugye minden hozzátáplálási javaslat arról szólt, most, hogyha az olajos magokat nézzük, hogy hát 2 éves kor előtt az biztos, hogy nem, amivel azóta már megtanultuk, hogy sokkal nagyobb kárt okozhatunk, mint egyébként hasznot. De hogyan érdemes ebben egyébként így lépdelni, hogy ez 4-6 hónapos kor körül mondtad, hogy azért a glutént már mindenképpen, és akkor utána fokozatosan minden egyes élelmiszer típust, vagy élelmiszert hétről hétre egy újat vezessünk be, vagy pontosan milyen ütemezés, ami mondjuk így ajánlható? A hetente történő bevezetés az egyébként egy jó irány lehet, de egyébként én azt szoktam javasolni a szülőknek, hogy figyeljék a babát. És amikor már biztonsággal elfogadja, biztonsággal nem volt panasz egy-egy allergén bevezetése után, amikor már a szülő is biztonságban érzi magát, hogy egy következő allergént megpróbálhat bevezetni, akkor történjen a következő lépés. De ilyenkor mindig el szoktam mondani a szülőknek, hogy ez nem azt jelenti, hogy akkor most itt hónapokat várunk, és örülünk annak, hogy akkor bevezettünk egy valamit, és azt szépen eszi a baba, hanem akkor haladunk szépen fokozatosan sorba tovább. Ez az 1-2 hét, amit én javasolni szoktam a szülőknek. Ezért ezzel kapcsolatban van már félelem, és egyébként én azt gondolom, hogy nem is alaptalan, hogy azért egyre gyakrabban hallani, és fogunk majd beszélni nem is sokára arról, hogy az ételallergia és az ételérzékenység között mi a különbség, és mi a tét kvázi az egyik, illetve a másik esetben. De hát azért azt tudom mondani, hogy általánosan most már van egy félelem azzal kapcsolatban, hogy mondjuk egy mogyoró bevezetésnél, hogy történhet-e bármilyen súlyos probléma már az első mogyoró elfogyasztását követően. Tehát, hogyha van egy élelmiszer, amit elkezdenek adni a szülők először, akkor milyen tüneteket kell figyelni, és mennyire kell félni attól, hogy már első alkalommal valamilyen súlyosabb tünet alakulhat ki? Az az igazság, hogy most már mindentől félünk. Próbálom ezt a szülőknek is átadni, hogy ne féljünk, mert nagyon sok mindentől félhetünk, úgy egyébként is, illetve nagyon sok mindentől félthetjük természetesen a gyermekünket is. Figyeljünk oda, és csináljuk a protokollok szerint, illetve hát a különböző dietetikai, illetve hozzátáplálási javaslatok szerint kérjük ki a gyermekorvos vagy a védőnő tanácsát, hogyha ezzel nem vagyunk elégedettek, forduljunk akár dietetikushoz, vagy kifejezetten szakemberekhez. Illetve hát amennyiben a családban ilyen korábban előfordult, ott nyilván sokkal nagyobb figyelemmel kell ezt kísérni, és sokkal több segítséget kell adni ilyenkor a szülőknek, hogy ezt biztonsággal meg tudják otthon tenni. Ugye az ételallergia és ételintoleranciát ezt nagyon gyakran keverni szokták. Ne haragudj, erre abszolút ide érkezünk el, és ezt beszéljük is mindenképpen meg. Csak hogyha jól értem, azt mondod, hogy valójában a nem cselekvés az, ami leginkább veszélyeket hordoz magában. Tehát, hogyha tartunk tőle, és inkább nem történik meg egy bevezetés, az, ami veszélyes, szemben azzal, hogy
lehetnek tünetek. Nyilván, hogyha van valamilyen családi halmozódás, tehát édesapa, édesanyja, vagy valamelyik ágról nagyszülőknél van, akár egy ételallergia, akár egy légúti allergia, akár egy ételérzékenység, akkor ott talán fokozottabban számíthatunk arra, hogy valamilyen tünet legyen. De ne a félelem uraljon minket, mert ugye nem cselekvés, ez valójában sokkal nagyobb problémákat okoz, Igen. mint hogyha mondjuk egy bevezetésnél valamilyen tünet esetleg van. Megbeszéljük akkor is, hogy mi a teendő. Így van, abszolút így van, úgyhogy én ebben támogatom mindig a szülőket, hogy merjék bevezetni, forduljanak hozzánk nyugodtan kérdéssel, vagy a dietetikusokhoz, mert valóban, tehát a késlekedéssel sokkal nagyobb hibákat tudunk igazából okozni, vagy bajokat, problémákat. Oké, és az alapján, amit mondtál, a hiba az, hogy valójában mi magunk növeljük akkor a kockázatát annak, hogy gluténérzékeny, vagy akár mogyoróallergiás lesz a gyermekünk. Így van. Oké. Igen. Na jó, kanyarodjunk rá erre a témára, ami egyébként egy abszolút mélyen át kell beszélnünk azt, hogy miért van ebben zavar, hogy van az ételérzékenység, és van az ételallergia, ami két külön kategória, és hát ez nagyon gyakran összecsúszik ez a két fogalom. Ezt nagyon szeretném, hogyha itt tisztáznád, hogy mi az ételérzékenység, és mi az ételallergia, és mi a különbség. Az ételallergia az gyakorlatilag egy immunológiai folyamatnak tekinthető, egy immunglobulin E által mediált allergiás reakció, és ezzel az allergológusok foglalkoznak. Ételallergia esetén a tünetek azok kifejezetten hamar, akár percek alatt alakulnak ki, ami lehet a légszomj, lehet gége, duzzanat, torokduzzanat, csalánkiütés, testszerte megjelenő csalánkiütés. Nagyon hirtelen romlik a páciensnek ilyenkor az állapota, és egy anafilaxiás sokk is akár kialakulhat. Ez az ételallergia. Tehát ez egy súlyos, akár életveszélyes állapotot jelenthet. Ezzel szemben az ételintolerancia az egy gyomorbélrendszeri tünet. Tehát amikor a bélrendszer nem tud valami miatt egy bizonyos ételt, vagy annak valamilyen összetevőjét feldolgozni, és ez lehet akár egy metabolikus, vagy egy felszívódási probléma is. Tehát itt gyomorbélrendszeri tünettel fogunk találkozni, ami azt jelenti, hogy hasfájással, haspuffadással, adott esetben hasmenéssel találkozunk, és ez nem egy életveszélyes állapot. Nem azonnal alakul ki, általában a tünetek akár órákkal vagy napokkal később alakulnak ki az adott étel elfogyasztását követően. Tehát ezért nagyon fontos, hogy ezzel a két fogalommal tisztában legyünk, és tudjuk azt, hogyha éppen mit látunk, tehát azt a tünetet, amit éppen a betegnél tapasztaljuk, az mire utalhat. Tehát, hogyha a betegnek percekkel később egy étel elfogyasztását követően légszomja lesz, akkor biztos, hogy valamilyen súlyos ételallergia állhatott a háttérben, és nem egy ételintoleranciával van dolgunk. Külön etapban fogunk beszélni majd a glutén, laktóz, fruktózról, viszont amikor így az ételérzékenység és az ételallergiát így elkülönítjük egymástól, amikor hozzátáplálásról beszélünk, akkor adunk valamilyen új élelmiszert, akkor, ha jól értem, akkor az ételallergiás tünetek, azok egyből rövid időn belül fizikailag láthatóak, míg mondjuk az ételérzékenységhez kapcsolódó tünetek, azok nem biztos, hogy egyből az első alkalommal, amikor találkozik a gyermek ezzel az étellel, akkor egyből láthatóvá válnak. Így van, ezért is nehezebb egyébként diagnosztizálni az ételintoleranciákat, mert napok telhetnek el gyakorlatilag a panaszok megjelenése és az adott étel elfogyasztása
között, amikor már nehéz visszaidézni azt, hogy vajon mit fogyasztott akkor a páciens, mi volt az, ami kiválthatta nála ezeket a panaszokat. Ugye egy allergiás esetben általában tudják pontosan azt, hogy valami elfogyasztása után rögtön rosszullét jelentkezett. Nézzük meg most azokat a kérdéseket, amelyeket küldtetek. Mi a helyzet a krónikus vagy visszatérő hasfájással? Ezt már ilyen divatbetegségnek tekintik. Ez valóban igaz, vagy nem? Nem mondanám azt, hogy divatbetegség, inkább azt mondanám, hogy sokkal jobban odafigyelünk most már mi is erre, illetve a szülők is sokkal nagyobb odafigyeléssel vannak a gyerekek felé, illetve ennek a krónikus hasfájásnak a hátterében a leggyakrabban funkcionális okokat találunk, ami funkcionális ok lehet, tehát hogy szervi eltérést nem találunk, ez természetesen előtte célzott laborvizsgálatokkal, képalkotó vizsgálatokkal ki kell zárnunk, hogy nincsen a gyermeknek szervi eltérése, akkor mondhatjuk ki azt, hogy valamilyen funkcionális eltérés áll a háttérben. Tehát az azt jelenti, hogy organikus ok nincs, ettől függetlenül viszont panasz az van. A funkcionális hasfájások teszik ki gyakorlatilag a krónikus hasfájásoknak a 80%-át jelenleg gyermekkorban, és viszonylag nagy terhet ró mind a betegekre, a betegek családjaira, illetve az egészségügyi rendszerre is. Nagyon nehéz őket vezetni, és mindig teamben kell dolgoznunk. Hogyha krónikus hasfájással jelentkezik hozzánk egy beteg, mindenféleképpen szükség van ilyenkor egy dietetikai felmérésre, és a beteget tovább kell gondoznunk, akkor is, hogyha nem találunk nála szervi eltérést. Ilyenkor a leggyakrabban pszichés segítése kell a betegnek, tehát pszichológusi támogatást kell igénybe venni, és ezzel tudjuk a leggyakrabban őket és a legjobban támogatni. De nem mondanám, hogy divatbetegség, de nagyon gyakori. Tehát, hogyha jól értem, akkor, hogyha valamilyen szervi probléma van, az esetek 10%-ában merül fel? Igen, igen. És akkor ott viszonylag egyszerű abból a szempontból, hogy a diagnosztikai vizsgálati sor kapcsán megtaláljátok ezt a szervi problémát, és akkor annak megfelelően indul el egy terápia. Így van, de ezt mind a 100%-nál meg kell csinálnunk, tehát annál a 80%-nál is, aki ugye funkcionális beteg lesz a végén, és hát ugye azt a 10%-ot kell nekünk igazából kiszűrnünk, akiknek viszont ténylegesen van szervi eltérése, és hosszú távú gyermekgasztroenterológiai gondozást igényel. A funkcionális hasfájással bíró betegek is hosszú távú gondozást igényelnek, de ők inkább pszichológiai és pszichés támogatást igényelnek. Tehát az esetek 90%-ában valamilyen funkcionális probléma van, és hogyha jól értettem, amit mondtál, akkor ott elindul egy ilyen nyomozó munka, hogy megtaláljátok, hogy akkor pontosan mi az, ami hasfájást okoz. Így van, tehát nagyon sokat kell ilyen esetekben nyomozni, nagyon sok kivizsgálást is igényel adott esetben egy ilyen beteg, amíg végül azt mondhatjuk, hogy nincsen gasztroenterológiai szervi eltérése, de van panasza, tehát a beteg további gondozást igényel. És akkor ebben az esetben jön a pszichológiának a szerepe? Így van, tehát nagyon nagy szerepe van a pszichológiának ezen betegek gondozásában, mert ugye tudjuk azt, hogy a bél és az agy közötti összeköttetés, tehát ez a bél-agy-tengely, ugye nagyon sok kihatással van, és nagyon sok panaszt okoz, ha csak arra gondolunk, hogy mennyire stresszesek a gyerekek már gyakorlatilag iskolás koruktól kezdve, mennyi lelki problémával állnak szembe, gyakorlatilag kiskoruktól kezdve.
sajnos ezekből a páciensekből lesz a funkcionális hasfájós. Hát ez egy abszolút klasszikus tünet, a reggeli hasfájás egyébként, és tényleg nagyon fontos az, hogy egyre inkább beszéljünk arról, hogy igenis már gyermekkortól is nem jelenti azt, hogy valami baj van a gyermekkel, hanem hogy egész egyszerűen nehéz ma már gyermeknek lenni, és elképesztő kihívásaik vannak, és hogyha ebben bizonyos tünetek mentén kapunk egy jelzést, hogy valamilyen extra támogatást kell adni a gyermeknek, az egy jó dolog, és nem egy rossz dolog. Akkor az alapján, amit elmondtál, ezt így lehet talán a leginkább összefoglalni, hogyha fáj a gyermeknek a hasa, akkor elindultok egy szervi problémának a kiszűrésére, ez ugye az esetek 10%-ában bebizonyosodik, hogy erről van szó, 90%-ban az, hogy annak a meghatározása történik, hogy akkor pontosan mi az, ami funkcionálisan okoz tünetet, és ebben több szakember dolgozik együtt, és hogyha ott is igazából nem sikerül megtalálni ennek a módját, vagy ennek az okát, inkább, akkor viszont mindenképpen egy lelki támogatás, mert akkor itt valamilyen pszichoszomatikus tünetről van szó. Így van. Egyébként szerintem nagyon fontos arról is beszélni, hogy abban az esetben, hogyha valamilyen ételallergia vagy ételérzékenység alakul ki, ott is nagyon fontos szerepe van a pszichológiának, Abszolút. hiszen ezzel ugyanúgy meg kell küzdeni. Ezzel kapcsolatban mi a tapasztalatod? Abszolút, én is így látom. Ezek a gyerekek, illetve családok kifejezetten igényelni szokták. Ez egy nagy, hát nem azt mondom, hogy törés az életükben, de egy olyan mérföldkő, hogyha egy súlyos allergiával diagnosztizálnak, de akár egy ételintoleranciával is, ami utána egy élethosszig tartó diétát jelent a gyermek számára. Sok esetben ezt nehéz elfogadni a családnak, és ebben nagyon nagy segítséget tud nyújtani egy jó pszichológus. Következő kérdés, honnan tudjuk, hogy valamilyen emésztési problémája van a gyermeknek? Ezt kérdezte az egyik szülő. Mert amikor még kicsi és nem beszél, akkor így igazából nehezen tudja megfogalmazni, és úgy írta meg a kérdését, hogy abban jelzi, hogy most már egy picit nagyobb, de igazából maga a hasfájásnak a fájdalmát nehezen tudja leírni. A hasfájást, hát ugye testi tünetekből tudjuk igazából nézni azt, hogy mi a helyzet. A testi tünetek azok ugye a hasfájás. Amikor fáj egy gyermeknek a hasa, akkor ő nagyon sír. Tehát az egy kifejezetten fájdalmas, ténylegesen fájdalmas dolog. Nem láttam még olyan gyermeket, akinek fájt volna a hasa, az ne sírt volna. Tehát a sírás, a nyűgösség, a nyugtalanság, és olyan nyugtalanság, ami szülő nem tudja megnyugtatni a gyermeket hosszú órákon keresztül sem akár. Tehát ugye ez a 2-3 hónapos korban jelentkező típusos hasfájás, amikor jelentkezik, azt onnan tudhatjuk, amikor tényleg gyakorlatilag percekre nyugszik meg egy csecsemő egy nap. Nyilván most túlzok, de amikor órákig tartó sírás van, és már sír az anyuka is, meg sír a baba is, hogy nem szűnik meg a sírás, annak hátterében egy erős hasfájás áll. Illetve hát ami még tünet, az ugye a hasmenés, tehát a székletnek a megváltozása, vagy pedig a másik fele a székrekedés. Ezek mind olyan tünetek, amik arra engednek következtetni, hogy valamilyen gasztroenterológiai panasz áll fenn a babánál, pici gyereknél, aki még ugye nem tudja nekünk pontosan elmondani, hogy mi fáj, hol fáj, meddig fáj. Nyilván, hogyha már egy picit nagyobb gyerekről beszélünk, ő már pontosabban tudja azért lokalizálni, hogy hol fáj a hasa, és pontosabban el is tudja nekünk mondani azt, hogy ő mit érez. Nyilván ezek nagy segítségek nekünk,
illetve ami még segítség, ugye a székletnek a megfigyelése. Ezt ugye pici csecsemőknél sokkal könnyebb kivitelezni, amikor a pelenkából az édesanyja egyértelműen következtetéseket tud levonni, hogy az egy hasmenéses, vagy akár egy vért vagy nyákot tartalmazó széklet. Míg egy nagyobb gyereknél is érdemes egyébként a széklet tett meg vizsgálni időközönként, mert nekünk is nagy segítség tud az lenni, hogy tisztában legyünk azzal, hogy bármi eltérés van-e. Ezt nagyon jó, hogy mondtad, mert érkezett egy ilyen kérdés is, hogy amikor elkezd egyedül vécézni a gyermek, akkor mennyire kell megnézni a szülőknek magát, a székletet? Én úgy gondolom, hogy én javasolni szoktam a szülőknek, hogy kell, és időközönként mindenképpen, mert nekünk is nagy segítség, nekem is mindig az az első kérdésem, hogy milyen a széklet, milyen az állaga, a színe, ez nekünk egy fontos kiindulási pont, hogy ezt tudjuk, és amikor ott a gyerek és az anyuka egymásra néz, hogy de én nem tudom, de én meg nem láttam, mert azonnal lehúzom, akkor az minket hátráltat bizonyos szempontból. Tehát akkor érdemes bizonyos időközönként megvizsgálni a gyermekünknek a székletét. Mi az, amit, hogyha látunk, akkor tudjuk, hogy baj van? A színét, állagát mindenképpen érdemes megfigyelnünk, illetve azt, hogy vért vagy nyákot esetleg látunk-e a székletben. Jó, és mi az, ami baj? Ha vér és nyák van benne, az érthető, hogy az nyilvánvalóan probléma, akkor egyből vigyük a gyermekgasztroenterológushoz, de a színével kapcsolatban? Színével kapcsolatban pedig, amikor egy fehér színű székletet látunk, az is gasztroenterológiai, illetve hát akár májbetegségre utalhat. Az állaggal kapcsolatban milyen problémák lehetnek? Amikor egy nagyon híg, nagyon sok vizet tartalmazó székletet látunk, és ez hosszú távon fennáll, tehát nem egy egyszeri, akár egy vírusfertőzéshez köthető hasmenésről van szó, hanem egy hosszú, krónikusan, akár 3-6 hónapja fennálló hígvizes széklet. Nagyon sok vizsgálat elérhető ma már szülői kérésre. Hol lehet megtalálni az egyensúlyt a túl sok vizsgálat és az aluldiagnosztizálás között? Mindenféleképpen egy nagyon részletes anamnézis felvétel, és egy jó fizikális vizsgálat szükséges ahhoz, hogy el tudjunk indulni. És nagyon fontos tájékoztatni a szülőket arról, hogy mit várunk egy bizonyos laborvizsgálattól. Annak az eredménye, az számít-e nekünk abban, hogy diagnózishoz jussunk, vagy esetleg plusz terhet ró akár a gyerekre, akár az egészségügyi rendszerre, hogy egy olyan vizsgálattal terheljük, aminek az eredménye a későbbiekben nem lesz számunkra hasznos a továbblépés szempontjából, és a diagnózishoz jutás szempontjából. Tehát milyen vizsgálati eszközök vannak a kezetekben? Kiterjesztett laborvizsgálatokat tudunk csinálni, szerológiai vizsgálatokat, tehát a gluténérzékenység szűrését, képalkotó vizsgálatokat, illetve hát gasztroenterológusként ugye akár endoszkópos vizsgálatokat szoktunk végezni. Az utolsó kérdés, amit ebben a témakörben küldtek nekünk, nagyon izgalmas kérdés, mert azt hiszem, hogy ezzel aztán tényleg rengeteg szülő küzd ezzel a problémával, hogy mit tegyek, hogyha a gyermekem csak néhány ételt hajlandó megenni. Igen, ezzel a problémával nagyon gyakran találkozunk. 2-3 éves kor körül leginkább. Ekkor a gyerekek ténylegesen csak akár 1-2 dolgot fogadnak el, viszont ez teljesen normális is lehet ebben az életkorban. 4-5 éves kor körül már várhatjuk azt, hogy ezek a gyerekek elkezdenek nyitni a többi étel felé, illetve hát a különböző textúrájú ételeket is már megkedvelik. Ilyenkor nagyon fontos, hogy támogassuk a szülőket abban, hogy legyenek türelmesek és legyenek kreatívak ebből a szempontból is. És hogyha mindez a türelem és kreativitás esetleg
nem ér célba, van olyan dolog, ami miatt így izgulnunk kell, hogy valamilyen vitaminból vagy tápanyagból, hogyha keveset kap, akkor az valamilyen egészségkárosító hatást jelent. Amennyiben elhúzódik, tehát akár évekre tehető az, hogy egy gyermek ténylegesen csak néhány különböző ételt fogadjon el, javasolni szoktuk természetesen vitaminkészítmények, C és D vitamin készítmények fogyasztását, illetve akár kálcium fogyasztását is, amennyiben a tejtermékek bevezetése vagy fogyasztása nem elegendő és nem megfelelő. Oké, nagyon-nagyon köszönöm. Átbeszéltük, azt gondolom, hogy így a gyermekkori táplálkozással kapcsolatban a legfontosabb aranyszabályokat, meg azokat a problémákat is jól felvázoltad nekünk, amiből így tudjuk azt, hogy mire kell figyelnünk. Mindig el szoktam mondani, hogy nem az a célunk, hogy ijeszgessünk, hanem hogyha sokkal tudatosabbak vagyunk azzal kapcsolatban, hogy mire figyeljünk, akkor releváns válaszokat fogunk tudni adni ezekre a problémákra. És egyébként amivel zártad, hogy türelem és kreativitás, azt gondolom, hogy ez az egész gyermeknevelésre is akár igaz lehet. Úgyhogy köszönjük szépen ezt a sok jó tanácsot. Én is köszönöm.